Sziasztok, én Tomi vagyok, és ez itt a Tomi Play. Hát nem első része egy bejelentő videó, és aki itt van velem, Bence. Sziasztok! Vele fog megcsinálni a Tomi Play első részét, viszont most nem GTA 5 Xboxon, hanem mi az? Focizni fogunk. Megnézzük, hogy milyen a kamera beállítás, és megnézzük, hogy tudjuk feltenni, belevágunk zenéket, megpróbáljuk. És igazából ez csak egy bejelentő videó, nem tudom, mindjárt fel fogjuk ezt is tölteni, de igazából focizni fogunk. Lehet, hogy messziről fogjátok látni, de nem garantálom. Viszont nem lesz ilyen fél órás, hanem csak ilyen 5 perces, úgyhogy néztek majd minket, töltöm fel, estére mindegyik videó fenn lesz töltve. Hát nem azt mondom, hogy nagyon sokszor, de Bencével fogjuk ezeket a videókat megcsinálni. És igazából mindenketten járunk ugye edzésre, meg focizni, úgyhogy megpróbálunk magunkból mindent kihozni. Igazából ez csak egy bejelentő videó volt, hamarosan jönnek a videók. 10-15 perc. 10-15 perc, igen. Én Tomi voltam. Sziasztok! Sziasztok! Mindjárt érkezünk.